Szia Éva! Szia Brigi, köszönöm a meghívást! És hogyha már január van, mi más lenne a témánk, mint a fogyás, hiszen ilyenkor azért sokan szeretnének egy kis pluszsúlytól megszabadulni, úgyhogy erről fogunk beszélgetni. Igen, hát ez a januári időzítés, ez nekem mindig furcsa, mert én úgy gondolom, hogy ha valaki bármin változtatni szeretne, az bármikor megteheti, ezzel ugye nem kell feltétlenül megvárni a januárt, de mint egy évkezdés, akkor ez egy kitűnő alkalom arra, hogy végig gondoljuk, eddig mit csináltunk rosszul, és változtassunk. Alapvetően a fogyás nagyon egyszerű dolognak tűnik, hiszen kicsit kevesebbet kell enni, mint eddig, vagy hát lehet valakinek sokkal, többet kell mozogni, tehát ez a kalóriadeficitről szól, mégis ez egy ilyen misztikus dolog, és nagyon sok mindenki kezd bele újra és újra. Mik azok a leggyakoribb hibák, amiket elkövetnek ilyenkor? Valóban egyszerűnek tűnik ez a megállapítás, hogy a kalóriadeficitet kell előidézni, tehát kevesebb kalóriát bevinni, vagy többet elégetni, és akkor így, ha kalória mínuszban vagyunk, akkor elindul a fogyás, de tulajdonképpen a fogyás helyett inkább egy egészséges testsúlynak a kialakítása és megtartása kellene, hogy a cél legyen, és hogy ez soha nem egy diétával, egy ilyen kampányszerű nekifutással érhető el, hanem életmódbeli változtatásokkal. Egyébként a kalóriadeficit nem biztos, hogy mindig eredményre vezet, mert gyakran a fogyás mögött olyan egészségügyi problémák vagy kihívások állnak, amik nincsenek felderítve. Például gondolok itt szénhidrát anyagcsere zavarra, vagy hormonrendszerbeli eltérésekre.